ha valaki mondjuk esetleg ott volt, lehet, hogy most tudja meg, hogy igazából rajtad múlt azt, hogy ő többet kapott a pénzért, hiszen a törlést is nagyon egyszerű lett volna megmagyarázni, mert azt mondtátok volna, hogy hát ez volt a legbiztonságosabb, és ez van, és elfogadta volna mindenki azt is. Most nyilván egyszerűbb lett volna a törlés, hát de viszont több, de viszont persze. Mit tudom én, de mi vállaltuk a kockázatát, vállaltuk az egészet, mert hát azért jöttek ide, hogy versenyezzenek. Ez itt a Motorsportmánia podcastja. Mit csinál pontosan egy rallis versenyigazgató? Miért nincs két egyforma rally? Miért ez az egyetemes autósport egyik, hanem a legnehezebb munkája? Aki pedig ezekre a kérdésekre is választ ad, Lovai Miklós, a Magyar Nemzeti Autósport Szövetség versenyigazgatója, aki a közelgő Rally Hungary-n is betölti majd ezt a tisztséget. Szia, köszöntelek itt nálunk. Versenyigazgatás. Szerintem kezdjük kicsit kedvcsinálónak azok számára, akik tényleg annyit tudnak erről, hogy valami köze van a versenyigazgatónak a versenyekhez, de pontosan nem tudják, hogy mi a feladata, mit csinál, hogy meséld el kérlek, hogy te hogyan csöppentél bele ebbe a szerepbe, és hogyan vezetett az utad oda, hogy ma már a hazai rally versenyeken, illetve 2 Európa-bajnoki futamon is te vagy itthon a versenyigazgató. Szia! Ez egy hosszú történet. 90-es évekre nyúlik vissza, valamikor 6-7 éves koromban lehetett az, amikor édesapám nyakán először rally versenyen voltam nézőként, és hát azonnal megfertőződtem én is, meg a kedves testvérem is, úgyhogy onnantól kezdve jártunk folyamatosan versenyről versenyre, és szerencsés időszakban születtem, mert pont a 2000-es években, amikor a nagy VRC korszak volt, és iszonyú mennyiségű néző, akkor kezdtem úgy igazándiból ugye belelátni ebbe az egészbe, és akkor volt is egy ilyen internetes fórumon, a Rally.hu fórumon, még annó régen volt egy ilyen kezdeményezés, egy kék szalag, ahol a nézői magatartásért próbáltunk egy kicsit tenni, hogy ne legyenek annyira féktelen helyzetek a gyorsasági szakaszok mentén. Nagyon sok néző járt akkor versenyekre, gyerekcipőben járt valamilyen szinten a nézőkezelés, a biztonságnak a felépítése azokban az években, még és sajnos akkor is volt néhány halálos baleset, ami azért beárnyékolta ezt a sportot. És ezekben az években kezdtünk el egyébként otthon kisvárosomban, Tamásiban amatőr autóversenyeket rendezni, amit ilyen évente 10 versenyes sorozattá fejlesztettünk, és ott, amikor azt 2005-6-7-8-ig csináltuk, és akkoriban alakultak ki azok a kapcsolatok, amin keresztül elkezdtem én följebb lépkedni és bedolgozni magam ebbe a szakákba. Volt olyan kitűzött célod, hogy te előbb-utóbb szeretnél OB1-es első osztály versenyeken, vagy Európa-bajnoki futamokon versenyigazgató lenni, vagy sorban jöttek a feladatok, és egyszer csak azt vetted észre, hogy ide jutottál? Jöttek sorban, persze az ember mindig szeretne fejlődni és előre menni, fölfele lépkedni. Azt azért tudni kell a versenyigazgatói pozícióról, hogy nemzetközi vizekre ebből kitörni nem nagyon lehet, mert a rally sajátossága, ellentétben mondjuk egy körpályás Forma 1-jel, ahol egész évben ugyanaz a versenyigazgató, illetve a race director, rally versenyeken ez lokális. Ugye nekünk sokkal inkább a lokális feladataink vannak, sportbírók szervezése, majd beszélünk még róla, hogy mennyi minden más egyéb. Tehát nekünk nincs annyira nagy lehetőségünk nemzetközi vízekre elvezni, de a hazai nemzetközi sorozatokba tartozó versenyeken ott azért volt benne motiváció, hogy na, azt jó lenne egyszer tényleg ott lenni a lista elején. Említetted is, úgyhogy szerintem akkor folytassuk ezzel, hogy mi is pontosan a versenyigazgató, tehát még nem a feladatairól beszélve, hanem ugye itt mondtad, hogy a race director például a Forma 1-ben, meg a versenyigazgató az nem ugyanaz, de sokan ezt a két feladatkört, két pozíciót összemossák. A rally terén mit csinál pontosan a versenyigazgató? A rally terén szerintem a legegyszerűbben úgy lehet megfogalmazni, hogy a sportszerű lebonyolításért, illetve a pontos lebonyolításért felel a versenyigazgató. Onnantól kezdve, hogy a nevezéseknek az érkeztetésétől, ellenőrzésétől, az utolsó óvás átvételéig a versenyigazgató felel gyakorlatilag mindenért. Itthon szerencsés a helyzet, mert az előkészítési munkákban is van szerencsém részt venni, ami ugye azért jó, mert a verseny hétvégén úgyis majd nekem kell lebonyolítani, illetve most ez ilyen nagyképű volt, hogy nekem és az egész csapatunknak kell lebonyolítani. Jó az, hogyha úgy alakítjuk, hogy az lebonyolítható is legyen. Ami még itt feladat, az a verseny során azt úgy kell ezt elképzelni, hogy ugye van a rendezőbizottság,
most már ugye van promóter, ők nagyjából hál' Istennek bevonva engem, kialakítunk egy menetrendet, hogy ezt szeretnénk végrehajtani, és amikor elkezdődik a verseny, onnantól kezdve gyakorlatilag tényleg minden egyes pici folyamat az a versenyigazgatónak az irányítása alatt zajlik. Tehát nekem kell megmondani azt, hogy most egy gyorsasági szakaszt elrajtoltatunk, nem rajtoltatunk, nyilván ez az én felelősségem is, és itt a nemzetközi versenyek esetében azért már figyelembe kell venni nagyon sok olyan külső szempontot, mint élőközvetítés, nézőbiztonság, külföldi megfigyelőknek a véleménye, őnekik is van még arra jogosultságuk, hogy véleményezzék, hogy egy gyorsasági szakasz mondjuk nézői rendbontás miatt törlésre kerüljön-e, akkor nyilván ezt a döntést nekem kell a végén meghozni, de illik figyelembe venni az ilyen véleményeket. És ennek az egész történetnek ilyen szempontból a felelőse a verseny hétvégén az a versenyigazgató. Említetted is, hogy nyilván nem egyedül végzed ezt a munkát, van egy csapatod. Ez hogy néz ki? Változik-e hazai bajnoki futamok és Európa bajnoki futamok esetén, és egyáltalán nyilván mindennek te vagy a felelőse, de hol van az a határvonal, amikor már azt kell mondanod bizonyos dolgokra, hogy ez az én csapatomban XY-nak a feladata, és nyilván én vállalom a felelősséget, de egy személyben azért nyilván mindent nem tudok oda menni és én csinálni. Én azt gondolom, hogy nagyon fontos, hogy ezeket a feladatokat az ember delegálja a lehető legjobban. Ez úgy épül fel egy rali verseny, hogy ugye van több különböző gyorsasági szakasz. Ezeknek a gyorsasági szakaszoknak van egy nézőbiztonsági része, amit a biztonsági felelős, biztonsági vezető szervez, illetve van a sportszakmai része, amit a sportbírók adnak. Egy-egy gyorsasági szakaszon ilyen 50-60-80 gyorsasági szakaszhoz függő mennyiségű sportbíró dolgozik, és ugye elteszorozunk meg 3-mal, plusz a szervizpark és a ceremónia helyszínek, gyűjtők, stb. Tehát, hogy egy-egy versenyen dolgozik durván 200-300 sportbíró, akiknek az egyes gyorsasági szakaszoknak, helyszíneknek, állomásoknak is vannak kis vezetőik, akik ugye gyakorlatilag ugye alattam végzik a munkájukat, és ővelük tartom én szorosabban a kapcsolatot. Úgy kell ezt elképzelni, hogy van egy versenyközpont, egy versenyállítási helyszín, ahol ülünk jó sokan, minden egyes területnek a képviselői, biztonsági vezető, versenyorvos, a nemzetközi versenyeken az FIA-nak a delegáltjai, időmérés, értékelés, GPS nyomkövetés, valamint az egyes gyorsasági szakaszoknak vannak rádiós kollégái. Ugye minden gyorsasági szakasznak önálló külön hálózata, rádióhálózata van, amiben van csatornázva a versenyközpontba, és azt ott hallgatjuk. És ezek alapján, az információk alapján tudunk dönteni egy gyorsasági szakaszról, vagy egy felmerülő szituációról, hogy na, akkor most itt tulajdonképpen mi is van. Ugye ez azért fontos, amiről még szintén érdemes így beszélni, hogy egy rally versenyen nincs az, hogy nézem a 24 darab kamerát, hogy most akkor melyik kanyarban mi történt, hanem a sportbíró rádióforgalmazásából majd valahogy eldöntjük, hogy most ott ténylegesen mekkora a baj. Figyelembe véve a gyorsasági szakasz hosszát. Tehát, hogyha a 20. kilométernél történik egy baleset, és ugye percenként rajtogatnak az autók, akkor a 18 autó még jönni fog. Tehát, hogy ott megállíthatjuk a gyorsaságit, de attól még 18 perc el fog telni, ameddig még versenyautó érkezik. Tehát, hogy ezekre azért így próbálni kell figyelni, mérlegelni. A lényeg az, hogy ezek is olyan pici részfeladatok, amire van ember, van rá felelős, egy gyorsasági szakasznak is van vezetőbírója, akivel adott esetben közösen egyeztetünk arra, hogy most akkor ténylegesen mekkora a baj, vagy hogy mi legyen, és ezek alapján próbáljuk meg valahogy ezt a kötéltáncot végigvinni. Amit erről még tudni kell, hogy itt nem órákról beszélgetünk, hanem másodpercekről. Tehát, hogy itt nagyon gyorsan kell dönteni. Stresszes munka, stresszes meló eléggé. De szeretem. Mennyire épp, hát az a lényeg. mennyire érezhető ez mondjuk egy rally előtt is, rally előtti hetekben, hónapokban, mondjuk vegyük például most a Rally Hungary-t, ugye kevesebb, mint 2 hónap van már csak hátra. Mikor kezded a csapatoddal a felkészülést, mondjuk konkrétan az Magyar Európa bajnoki futamra, és most jelen fázisában hol tart ez? Amikor a nyíregyházi versenynek vége lett tavaly októberben, vasárnap, akkor utána héten kedden voltunk az első bejáráson. Egyből. Itt ugye, ami még egy kicsi nehézség, hogy tavaly az éves bajnokságnak az utolsó fordulója volt, a Rally Hungary most pedig az első. Tehát, hogy így adtunk magunknak egy kis feladatot így a téli szünetre, de a lényeg annyi, hogy most már a versenykírás ugye készen van, az FIA jóvá hagyta, megjelent, érkeznek befelé szépen lassan a nevezések, készen van a biztonsági terv, amiben már meg van tervezve a létszám, a biztosítást végző, tehát a sportbírók,
nézőbiztonságért felelős biztonsági örök security egyéb személyzetnek az állománya, ki van találva, hogy hol lesznek patkavédelmek, lassítók, hova húzunk szalagot, minden ilyesmi már készen van gyakorlatilag, és akkor most jön az a része, hogy jó, akkor erre most találjuk meg az embereket, és az egészet próbáljuk meg szépen felépíteni. Mennyi ilyenkor a váratlan, ami közben nyilván említetted, hogy ez olyan szempontból is más, mint a Forma 1, hogy mindig már, tehát hogy két ugye évről évre mondjuk van ugyanaz a rally, más pályákon megy, vannak változások, nem az van, mint hogy visszamegyünk ugyanarra a pályára, és fel lehet készülni, megnézzük, hogy kicsit változtattak a bukóteren, vagy azt a falat arrébb tették, hanem itt akár még ugye verseny közben is felmerülhetnek olyan dolgok, amit orvosolni kell. Nekem pont ez jelenti a szépségét ennek a sportnak, hogy itt nincsen 2 egyforma másodperc, nincs 2 egyforma áthaladás, nincs 2 egyforma szituáció. Ugye évről évre az egyes versenyek között is nagy különbséget próbálunk megtenni, próbáljuk változatosabbá tenni. Hogyha az egyik évben, az egyik irányba mentünk egy gyorsasági szakaszon, akkor a következőben menjünk fordítva, variáljuk meg, kicsit próbáljunk meg változatossá tenni. Nyilván felhasználva a korábbi tapasztalatokat is, egy versenynek a tapasztalatait, hogy most ezt itt patkavédelmek esetében, lassítók esetében, hogy ez most itt jól sikerült, nem jól sikerült. Ezeket azért egy verseny után kiértékeljük elég alaposan, hogy most egyébként ez hogyan is, amit mi elképzeltünk, az hogyan is valósult meg sportolói oldalról, főleg, hogy érezték magukat egyébként az ide látogató versenyzők, és hogy az eredeti kérdésedre válaszoljak, próbáljuk a lehető legjobban megtervezni természetesen, de mondjuk az időjárásra nincs rá hatásunk. Tehát pont tavaly Mecsek Rally az ugye a Historic Európa-bajnokságnak volt a része, ott volt olyan időjárási körülmény, olyan szupercella érkezett, ami miatt úgy döntöttünk, hogy a pénteki versenynapot félbeszakítjuk. Pont azért, hogy megóvjuk a nézőket az erdőben, ne küldjük ki a versenyzőket olyan időjárási körülmények közé, ami óriási veszélyeket hordozott volna magába. Ott is megint ugyanez volt, hogy volt egy 2-3 percünk ezt jó alaposan eldönteni, mert már ment volna ki a második körre az eleje a mezőnynek, nyilván akkor ott kell megfogni. Ilyenkor nyilván a versenyigazgató az a személy is, aki utána a kritikákat kapja. Tehát, hogy azért minden döntésnél vannak, akik egyetértenek vele, vannak, akik kritizálják. Ezt az oldalát hogy kezeled? Ez egy jó kérdés. Sok mindenért én vagyok a felelős, de ugye hozzátartozik, hogy mint mondjuk egy Forma 1 esetében fölöttem is őrködik idézőjelben a felügyelő testület. És egy-egy szituációnál konkrétan a lebonyolítással kapcsolatban nekem kell dönteni, de versenyzőkkel kapcsolatos döntések nagy részét a felügyelő testület hozza meg. Ez egy 3 tagú testület, ahogy ugye a nevében is benne van, és ami versenyző által elkövetett sportszerűtlenség, szabálytalanság, bármi olyan, amihez az alapkiírás, a versenykírás, éves szabályzatok nem rendelnek hozzá objektív büntetést, azt hála jó Istennek, azt nekik kell meghozni. Tehát amikor szubjektív dolgokat kell eldönteni, mérlegelni, azt nem engedi a szabály sem egy személyben eldönteni valakinek, hanem arra egy testület van létrehozva, hogy a lehetőleg objektíve legyen egy szubjektív döntés. És ugye nagyon sok olyan szituáció van, amiért az internet hasábjain azért lehet olvasni hideget, meg hideget. Igen. És általában nem találják el a címzettet. Igen, mert az emberek ugye nincsenek tisztában vele, hogy mi a versenyigazgatónak a pontos feladata. Igen, tehát amikor olvasod azt, hogy a szövetség a felelős azért, hogy mennyi etap van egy gyorsasági egy autóversenyen, nem, azért nem a szövetség a felelős, hanem én. Tehát, hogy tegyük tisztába ezeket a dolgokat, hogy lebonyolítással kapcsolatos dolgok nagy része az a versenyigazgató felelőssége. Ez egyébként hogy dől el? Tehát most például a Rally Hungary-ről már elkezdtünk beszélni, ott hogy dől el az, hogy mennyi szakasz van, milyenek ezek a szakaszok, hiszen itt ugye magyar versenyzők meg hát nyilván külföldiek közül sokan most először fognak Veszprém környékén versenyezni, de ugye a magyarok közül azért már sokan versenyeztek Veszprém rallyn, van, aki már az elmúlt 20 évben számtalanszor indult ott. Ők azért ilyenkor számítanak arra, hogy az ő pályaismeretük, helyismeretük valamennyire érvényesülni fog, és tulajdonképpen ez nagy részben rajtad múlik, hogy mennyire. Hiszen nem, nyilván... Szerencsére nem rajtam múlik. Igen. Alapvetően van egy éves szabályzata egy Európa-bajnokságnak, hogy 180 km fölötti osztávot kell tervezni. Itt, amit figyelembe tud venni a rendező bizottság, az a fizikai lehetőség. Tehát, hogy azért
Ott a lőtereken tudjuk, hogy milyen gyorsasági szakaszok vannak, olyan Egetverről nagyon nagy újdonságot nehéz rajta kitalálni. Nyilván a lőtéren lehet rajzolgatni különböző nyomvonalakat, lehet variálni. Ebben a rendezőbizottságban Lakatos Robinak óriás rutinja van. Ők ugye édesapjával már évtizedek óta csinálják a Veszprémlőket, tehát pontosan tudják, hogy merre célszerű, merre érdemes, merre lehet olyan gyorsasági szakaszokat úgy kijelölni ezeken a nagyon nagy területeken, ami egyrészt a honvédség oldaláról is elfogadható, a zöldhatóság oldaláról, a nemzeti parkok oldaláról is elfogadható, és még ad abszurdum versenyzési szempontból is élvezetes. És ezekből próbáltuk meg most is összerakni, figyelembe véve a promóteri oldalról, hogy legyen közvetíthető, legyen látványos, nézőket tudjuk kezelni, tudjunk kijelölni új nézői pontokat, ahol valóban tudunk adni valamit a nézőknek, biztonságosan lehet őket kezelni. Ebből próbáltunk megfőzni valamit. Én azt gondolom, hogy egy jól sikerült időtervet rakott össze a rendezőbizottság, ezt majd meglátjuk április közepén, hogy majd a verseny után a hétfőn megmondom, hogy jó volt. Oké. Segít-e valamit az a te munkádban, hogy van azért versenyzői tapasztalatod is? Nem friss, de van. Ez segít-e, hogy a versenyzők fejével is tudsz gondolkodni? Szerintem egyébként segít, igen. Sok esetben gondolom azt, hogy pont amiatt, mert zártak már ki, nem, kizárni azt nem zártak, de késtünk már ki időellenőrző állomásról, estünk ki első gyorsasági szakaszon, szóval sok mindenen keresztül mentem én is, amikor sisakolt a fejemen, és azért ezek az emlékek élnek élénken. A döntéshozatalnak a gyorsaságát biztos, hogy befolyásolja pozitív irányba. Nem szoktam tökölni, hogy most akkor hogy döntsünk. Volt-e már, illetve hát biztos volt, csak úgy kérdezem, hogy mi az a döntés, vagy döntések, ami ha úgy most egyből, ami beugrik, ami után azért így, nem azt mondom, hogy álmatlan éjszakáid voltak, de azért így át kellett rágnod magad még egyszer, hogy biztos jó döntést hoztam, hiszen, ahogy mondtad, nagyon gyorsan kell döntést hozni, de gondolom utólag azért ilyenkor átgondolja az ember, amikor már vége a versenynek, hogy ott így kellett volna, hogy lehetett volna másképp. Volt, ami így nagyon megmaradt benned, hogy ami nagyon komoly döntés volt? Voltak, és sajnos ezek nem a jó döntések. Sokkal inkább az alattam történt 2 halálos baleset, amikor Tóth Zsolt és amikor Nemes Csabi meghalt. És azoknak a helyzeteknek a kezelése az ott egy nagyon hosszadalmas folyamat volt mind a kettő, ameddig bennem is végigért. De azt gondolom, akárhányszor gondoltam újra az egész történetet, hogy bár tényleg tragédia volt mind a kettő, de nem lehetett volna azokat a szituációkat jobban kezelni. Mennyire vagy ilyen szempontból elemző típus, hogy mondjuk vége van egy versenynek, mennyit szoktál még utólag foglalkozni, nem csak az ilyen horderei döntésekkel, hanem úgy bármivel, a biztonsággal, pályákkal, tehát mindennel, ami a te hatásköröd alá tartozik, vagy pedig inkább előre tekintesz, és nyilván az ember próbál beépíteni a tapasztalatait, de nem rágódik sokat, vagy rágódik a te esetedben. Szerintem egészségesen középen vagyok ezzel kapcsolatban. Sokat beszélgetünk utána, próbálja az ember kiértékelni nyilván, ami van, de már ott a következő feladat. Tehát, hogy menni kell. Azért sokat szoktam belső felvételeket nézegetni, különösen az Európa-bajnokságnak a gyorsasági szakaszairól, melyeknek a konkrét felépítésében jobban benne voltam, patkavédelmek, lassítók, hova tegyük a rajtott célt, nézők hol legyenek, ezeknek a kitalálásában jobban benne voltam, ezeket azért jó volt visszanézni utólag. Van is belőle egy-két kedvenc belsőm, amit ugye az ember nézi, és így, de jó helyen van az a patkavéd, de azt is jó helyre fújtuk fel a Kristóffal, tehát hogy ezeket így jó visszanézni, és megpróbálja az ember ezeket beépíteni persze. Hogyan működik a kommunikáció a versenyzőkkel a visszajelzések terén, hiszen nyilván ti is meghallgatjátok, hogy a versenyzők mit tartottak jónak, mind kell szerintük változtatni, van erre valamilyen kitalált csatorna, vagy pedig ez egy ilyen ad hoc módon azért ott a versenyek alatt összefuttak és elmondják, hogy mi tetszett, mi nem. Pont erre van kitalálva a versenyzői összekötő az adott verseny hétvégére, aki ott van, a versenykírás tartalmazza is, hogy a versenyzőköt hol érik utol, milyen telefonszámon, milyen e-mail címen. Már a versenykírás megjelenésétől bombázzák általában őket kérdésekkel, meg a verseny hétvégén is sokat beszélgetnek, megkülönböztető mellényben vannak, hogy megtalálják őket, hogyha bárkinek bármi problémája van, véleménye, akkor azt nyugodtan mondja el. Ő rajtuk keresztül történik a kommunikáció, tehát ők egyébként egy tök jó szűrő ahhoz, hogy hozzánk be a versenyközpontba tényleg csak olyan kérdések jöjjenek be, amivel valóban foglalkozni kell, mert mondjuk nem teljesen egyértelmű versenykírásban, szabályzatban, bármiben. A versenyek utáni véleményeket, azokat meg pedig általában vagy e-mailen kiküldünk egy kérdőívet, tavaly az RSB bevezette, hogy minden verseny
után mentek ki kérdőívek, amiket összeállítottak, és abban volt egy nagyon sok kérdés, amire monitorozták a válaszokat, hogy na, akkor ez tetszett, nem tetszett. Én azt gondolom, hogy ez egyébként egy jó dolog, mert tök jó, hogyha elmondhatják amúgy a versenyzők és a véleményüket, amiket figyelembe kell venni, de ugyanakkor nagyon sok fizikai korlát van, amit sajnos mi sem tudunk átugrani, mert egyszerűen azt sajnos látni kell, hogy az autósportnak ezt a szakágát, a rali versenyeket, mi bemegyünk egy lakott területre, bemegyünk az erdőbe, és ott nem mindenkinek tetszik ez. És ezt mind nézői oldalról, mind versenyzői oldalról én azt gondolom, hogy figyelembe kell venni, hogy minket általában egy ilyen területen nem feltétlenül szeretnek, hanem megtűrnek. És hogyha mi szemetet hagyunk magunk után, vagy balhét csinálunk, akkor jövőre nem fognak visszahívni. Illetve nem is visszahívni, visszaengedni. És ez szerintem egy fontos dolog, hogy sok esetben persze önkormányzatok támogatják, szeretik, értik azt, hogy ez miért jó, nagyon jó klímában tudunk, például Győrben, hát imádták tavaly azt a sót, amit ott csináltunk benne a város szívében, az egyetemvárosban, a város gyors, hát ez fantasztikus volt, hogy mennyi ember csüngött a korlátokon, tényleg gyönyörű volt, de nem mindenhol van ez, és azért vannak ezzel kapcsolatban bőven konfliktusok azokkal, akiknek éppen mondjuk azon a vasárnapon lenne az esküvője, és hogyan jut be az étterembe, hogyan jut be ide, hogyan oda, és ezekre tekintettel kell legyünk. Mekkora részét teszi ki mondjuk egy felkészülésnek, meg a te munkádnak ez, hogy ezeket kezelni, hogy mire oda ér a mezőny, addigra mindenkivel a lehető legjobb kompromisszumot kössétek? Nem feltétlenül az én asztalom, ez hál' Istennek inkább a rendezőké. De eljut hozzád is, hogyha van valami olyan megoldandó dolog, hogy mondjuk az adott, nem tudom, étterem nem akar bezárni. Na. Volán, buszok. Klasszikus eset. Mert például Salgórali tavaly, ahol nagyon közreműködő volt a Volán társaság, és próbáltuk az időtervnek megfelelő buszokat, ami keresztül szelte volna a mezőnyünket, leegyeztetni a Volán busszal, hogy azokat ne közlekedtesse, de hát őnek is valamilyen szinten meg van kötve a keze, ami munkásárat, azt közlekedtetni kell. Nincs mese. És amikor így kitalálunk egy időtervet, egy lebonyolítási forgatókönyvet, hogy na, akkor ez így működni fog. Igen, ott 14 óra 2 perckor majd bejöhet a busz. És akkor volt ott egy olyan szituáció, nagyon kellemes volt, hogy a rendőri záráson belül volt a busz megálló, de még a gyorsasági szakasz stoppállomásán kívül, tehát bőven biztonságos helyen működött volna. De a rendőr úgy gondolt, hogy ő nem fogja beengedni a buszt, mert még a versenyautókat látja, hogy közlekednek kifele. Hiába mondtuk neki, hogy igen, a rendőri záráson még bemegy, 150 méter múlva megfordul, és ki ő nem engedi be, állítsuk meg a gyorsasági szakaszt. Ez mondjuk egy 20 km-es gyorsasági szakasznál, percenként rajtolunk, 22 percig ott álltunk, amíg az utolsó autó lejött, majd beengedte a rendőr a buszt, aki bent 100 métert, megfordult, és kijött úgy, hogy semmilyen szinten nem érintette a pályát. Tehát, hogy nem volt veszély, semmi, nulla. Majd ugyanez a busz egyébként elment, megkerülte a Tornát Baranyát, és szemből be kellett jönni a gyorsasági szakaszra, tehát 2 fél órát álltunk egy rossz döntés miatt, hogy ugye nem engedte be az előzetes egyeztetéshez képest. Úgyhogy ott azért vakartuk a fejünket, hogy na most akkor mégis mi legyen. Mert hogy ugye van egy olyan szabály, hogyha fél órán, 20 percnél többet állsz, akkor be kell küldeni egy hangos autót, a nézőket tájékoztatni. Ugye baromi egy biztonsági kockázat, hogyha áll egy csomó ideig a gyorsasági szakasz, megindulnak a nézők. Igen. Oda nem engedhetsz rá versenyautót éles tempóba, úgyhogy hát ott gyorsan kellett menedzselni, sikerült megoldani egyébként, csak csúsztunk gyakorlatilag egy órát. Most ez ott nem volt kellemes. Ha már a nézők, mennyire kell velük tartani bármilyen szinten a kapcsolatot, hiszen nyilván ez nagyon nagy részt, vagy lehet mondani, a legnagyobb részt miattuk van egy rally verseny, hogy a nézők, nyilván a versenyzők szórakozásért, de azért is, hogy a nézők kapjanak valamit a pénzükért, és nekik fontos, ugye mindig halljuk ezt, hogy hol vannak a jó nézői zónák, nem szabad veszélyes helyre állniuk, de ahol nézői zóna van, ott az nem feltétlenül tetszik nekik, tehát ez is egy ilyen folyamatos kötélhúzás, ahol a nézők igényeit is figyelembe kell venni. Pontosan. Nagyon nehéz eltalálni, illetve nem is eltalálni feltétlenül, föl tudjuk mérni azt, hogy na ez a kanyar népszerű, ez nem, ez jó lesz, ez nem. 800 méter egyenes közepére nem rakunk nézői zónát, mert úgyse fog látni semmit. De ez megint egy kicsit ilyen fizika, hogy nézői zónát mondjuk be az erdő közepébe kialakítani, ahova amúgy nem tudsz leparkolni a közelben
úgy kéne besétálni 4 kilométert, annak megint nincs értelme. Ugye az FIA-n belül is van egy olyan vonal, hogy ugye próbáljuk meg koncentrálni a nézőket, nyilván sokkal jobban lehet kezelni, biztonságosabban fel lehet építeni egy nézői pontot így, lehet oda más szolgáltatásokat telepíteni, büfét, WC-t, bármit, amitől egyébként a néző is úgy érzi, hogy ha én már vettem ide jegyet, akkor valamit kapok. Teljesen jogos elvárás. Amit én egyébként ehhez mondjuk hozzá tudok tenni, az az, hogy ha azt mondjuk egy gyorsasági szakasz, hogy 17 óra 32-kor rajtol el, akkor mindent meg kell tenni annak érdekében, hogy az 17 óra 32-kor elrajtoljon, mert ott áll kint több ezer ember, és ők ezt várják. Meg a közvetítés, meg az egyéb, meg amúgy is, tehát hogy legyünk pontosak. Amit pedig ugye nyilván nézői oldalról az ember szeretne megtapasztalni, az pedig az, hogyha a személyzet megkéri, hogy ott nem biztonságos, akkor ne kelljen azért állni ott negyed órát, 20 percet, hogy de tényleg állj arrébb, mert különben nem fogunk elrajtolni. Nem véletlenül kérnek a sportbírók, illetve a pályabiztosítók ilyeneket, hogy onnan legyetek kedvesek, menjetek odébb, mert nem biztonságos. És mondjuk egy Európa-bajnokságnál nem kell elmesélni szerintem a hallgatóságnak, hogy milyen káváriája volt a Rally Hungary-nek, azért volt nézői problémák bőven, és azért nem lenne jó még egyszer kiesni a sorozatból emiatt. Hát reméljük persze, hogy erre nem kerül sor. Mennyire hálás munka ez? Ugye mondtad, hogy téged elégedettséggel tölt el például az, amikor megnézed a belső kamerás felvételeket, és látod, hogy mi az, amit jól csináltatok, de összességében hálátlan tud lenni ez a versenyigazgatói szerep, hiszen laikusként azt gondolja az ember, hogy többször kerül elő a versenyigazgató személye, amikor valami félresiklik, vagy valami nem tetszik a versenyzőknek, nézőknek, vagy pedig azért kapsz bőven olyan visszajelzést, amiből tudsz azért töltekezni, meg azt mondani, hogy igen, megéri ezt csinálni, és jövőre is végig tolom a szezont. Én azt gondolom erről, hogy a mai világban, ha véleményt kívülről várunk, akkor az mindig negatív. Tehát, hogy nem fogok olyan kommenteket olvasni, hogy hű, de jól sikerült. Persze nyilván vannak az embernek jó barátai, ismerősei, aki aztán megírja, hogy hű, ez jól sikerült, de ez elenyésző ahhoz képest, mint amikor a lecsöppenő esőért is a rendező a felelős, vagy annyira összekötik, hogy a szövetség kapásból. Tehát amit az előbb is beszéltünk, hogy keverjük a címzeteket. Nekem van egyébként egy táblázatom, ami egy ilyen jó, bonyolult kis online táblázat, amiben az egyes gyorsasági szakaszok rajtidejeit vezetjük annak megfelelően, hogy mit terveztünk, és mi a valós. És nyilván, amikor a valóság és a tervezet ugyanaz, akkor szépen bezöldezem ott azt az adott sort. És én akkor szoktam elégedett lenni, és akkor aztán tényleg nem érdekel senkinek a véleménye, amikor az egész táblázaton bezöldül a nap végére. És az egy jó érzés, és azt nem tudja elrontani egy komment se. Tehát én azt gondolom, hogy saját magunknak kell felállítani azt, hogy mit akarunk elérni, és hogyha azt teljesen objektív módon érezzük, hogy elértük, akkor engem az már bőven feltölt. Tehát nem rohangálok az internetet fürkészni, hogy na, akkor ki mit mond, mert úgyis lesz elégedetlenség, sajnos. Tehát ez meg egy döntési pozícióval Persze. együtt jár, hogy nem tudsz folyamatosan mindenkinek megfelelően dönteni. Persze. Van, amikor törölni kell gyorsasági szakaszt, van, amikor megállapított időket kell adni, amikor mondjuk megszakad egy gyorsasági szakasz, az is versenyigazgatói feladat, hogy na akkor itt azoknak, akik nem tudtak végigmenni versenytempóba, vajon mennyit mentek volna. Ezeket is nekem kell megállapítani. Próbálunk mindenféle eszközt, informatikai rendszert bevetni, hogy a lehető legreálisabb legyen, úgyse tudsz jót. Én nem szeretek az asztal mellett eredményeket eldönteni, illetve bajnoki pontokat eldönteni, de sajnos néha kell. És ebben okvetlenül vannak ellenérdekelt felek egy-egy döntéssel kapcsolatban. Ezen én túl tudtam lendülni mindig is könnyedén. Mi az, amivel motiválni tudod magad? Mert ugye egy versenyzőnél egyértelmű, nyerni szeretnék minél többet, bajnoki címet, stb. Te esetedben mi az, ami motiválni tud ennyi év után is, hogy még jövőre is ugyanitt... Hogy zöld legyen a táblázat. A zöld táblázat, igen. A zöld igen, az egy jó motiváció, de hogy ennél nem is kell több, vagy azért van, amivel... Nagyon sok olyan tényező van, amire nincs ráhatásunk. És hogy azokat hogyan tudjuk úgy megoldani, úgy kihozni a lehető legkisebb rossz egy-egy szituációból, hogy azt tényleg ne érezzék a versenyzők. Vannak ebben néha keserű tapasztalások egyébként, amikor az én fejemben van valami, és mondok egy példát, szintén Rally Hungary Zemplén, Erdőbény egy gyorsasági szakasz, amikor Herceg Norbi és Ferenc Ramon Erdőbényen az utolsó rádiós pontnál szenvedtek balesetet, mentő kellett, stb. Tehát ez egy hosszabb procedúra volt, és ugye megszakadt a gyorsasági szakasz, talán 7-es rajtszámon mentek, tehát hogy nagyon az elején.
És én úgy voltam vele, hogy hát azért jött ide egy csomó versenyző, hogy versenyezzem. Nagyon gyorsan tudtunk menedzselni, hogy a 20 perces szabály miatt egy safety car-t, akit be tudtunk küldeni, azt is jól kitaláltam, hogy a lehető legközelebb egy elágazónál megálltak, ahonnan még ki tudott menni a mentő, de ők meg tovább tudtak menni, és tájékoztatni a nézőket, hogy mindjárt folytatjuk, tehát hogy a lehető legkevesebbet álljunk tényleg. És erre toltattuk utána a gyorsasági szakaszt, és versenytempóban teljesítette az egész mezőny. És utána nemzetközi szereplőkkel való ilyen kiértékelő beszélgetésben én kvázi büszke voltam magamra, hogy na, ezt is meg tudtuk úgy oldani, hogy lement a gyorsasági szakasz majdnem az egész mezőnek versenytempóban, egy mentéssel járó balesetnél tudtuk úgy lehozni, hogy ilyen 20 pár percet álltunk, tehát ilyen tényleg ahhoz képest nagyon-nagyon keveset álltunk, és hogy ez egyébként mennyire jó. Ők meg azt mondták, hogy ezt rég törölni kellett volna ezt a gyorsaságit. És így kérdeztem, hogy oké, de hogy a mentőnek szembe kellett lejönnie egy ilyen egysávos részről, 4-5 kilométerről szembe kellett lejönnie, mindenképp álltunk volna, hát nem azért jöttek, hogy versenyezzenek. És így nézett rám az FIS ember, hogy ez még simán törölhető lett volna. Tehát, hogy az én fejemben volt ugye egy ilyen kis standard, hogy na, azért jöttek, hogy versenyezzenek, de biztosítsuk, jól érzékelem, akkor nem győztek meg, hogy ezt... Nem győztek meg. Igen. Tehát nem mondtad azt, hogy jól van, akkor legközelebb törölni fogom, mert nem, hiszen... Isten meccs. Én szerintem itt megint képbe jött az, hogy én is versenyeztem, tudom milyen hideg gumival elrajtolni, tudom milyen kihűlt autóval elrajtolni, nem egészséges, de ez egy majdnem 20 kilométeres gyorsasági szakasz volt, hiányzott volna szerintem a versenykilométer bőven mindenkinek, hogyha azt tényleg töröljük. És egyébként nem nyertünk volna vele időt. Tehát, hogy nem az volt, hogy akkor most... Nyilván egyszerűbb lett volna a törlés, de viszont több... De sokkal kisebb kockázat, mit tudom én, de mi vállaltuk a kockázatát, vállaltuk az egészet, mert hát azért jöttek ide, hogy versenyezzenek a mi olvasatunkban. És ezek azok a dolgok, amikről most itt jó, hogy beszélünk, hiszen ha valaki mondjuk esetleg ott volt, lehet, hogy most tudja meg, hogy igazából rajtad múlt az, hogy ő többet kapott a pénzért, hiszen a törlést is nagyon egyszerű lett volna megmagyarázni, mert azt mondtátok volna, hogy hát ez volt a legbiztonságosabb, és ez van, és elfogadta volna mindenki azt is. Úgyhogy ezek azok a dolgok, amik nem derülnek ki a külső szemlélő számára. Nagyon sok ilyen szituáció van egyébként, amit utólag beszélek meg mondjuk egy-egy versenyzővel, ismerősömmel, aki ott van, és mondom el neki, hogy egyébként egy-egy gyorsasági szakaszon amúgy, tehát amit az előbb is mondtam neked, hogyha mondjuk egy hosszú gyorsasági szakasznak a vége fele van valami baleset, és azt hallod a rádión, hogy úristen, állítsátok meg, mert itt aztán nagyon nagy a baj, és ott az igazán nehéz. Amikor tudod azt, hogy 4 órán belül nem fog odaérni a rescue. Nem fog történni semmi, nem tud fizikailag történni semmi, hogy úgy hozzá döntést, hogy ott áll még 60 autó a rajtban, vagyis hogy fog érkezni 60 autó, hogy egyébként most akkor ténylegesen mekkora a baj. És én azt és gondolom... ugye emeljük, hogy nincs kamerakép. És ugye ez a fontos, nincs hogy te csak a rádióra agyatkozol. Rádió, csak a sportbíró, csak a pályabiztosító, sok esetben ilyet hangja, az ilyenkor természetesen leszakadó rádió, tehát egy szakadozó rádióforgalmazásból hozzá egy olyan felelős döntést, hogy egyébként a káposzta is jól lakjon, meg a kecske is megmaradjon. Tehát, hogy ez egy nehéz, és én azt gondolom, hogy ezekben a szituációkban én sokszor húzok a 19-re lapot, de általában bejön. Ez egyfajta kettőség is lehet egyébként, mert hogy pontosan ezek a helyzetek adják ennek a szakmának a szépségét, meg nyilván jó érzés, amikor meg tudsz oldani egy ilyen helyzetet, viszont alapvetően meg az lenne a legjobb, ha elő sem állna ilyen helyzet, és mondjuk nem lenne adott esetben baleset. Úgyhogy ezt gondolom, ezt a kettőséget is kezelned kell, hogy azért ez adja az izgalmát is az egész szakmának, viszont ha megkérdeznek, akkor nyilván te is azt mondod, hogy ne történjen semmi váratlan, menjen le minden úgy, ahogy terveztük. Igen, de én azt gondolom, hogy ha az ember végig gondolja előre, hogy egy-egy szituációban ténylegesen mi az, ami történhet, és milyen menekülési útvonalak állnak a rendelkezésünkre, akkor ezeket gyorsan be lehet dobálni. Tehát például, amikor mondjuk megszakad egy gyorsasági szakasz, és tényleg nem tudunk keresztül menni rajta, akkor az nem azt mondom, hogy minden esetben benn van a fiókban, de végig szoktam gondolni, hogy ha megszakítunk egy gyorsasági szakaszt, és mondjuk a rajtban megfordítjuk az egész mezőnyt, és küldjük tovább a következőre, akkor ott adott esetben milyen időt adjunk meg arra, hogy a következő gyorsaságira átérjen. Tudunk-e ott a csúszás mértékéből egy kicsit lefaragni, vagy csak tovább rontjuk a helyzetet, mert akkor lehet, hogy jobb, hogyha
Ha úgy látjuk, hogy az adott szituációt mondjuk egy 20 perc alatt 20 perc állással meg lehet oldani, ha elkerültetjük a mezőnyt, az meg plusz 40 perc, akkor inkább várjunk 20-at, és akkor nem csúszunk további 40-et. De hogy ez mindig az adott szituációnak a súlyosságától, nehézségétől függ, amit pedig, mint ahogy mondtam is, kamera nélkül rádióforgalmazásra hagyatkozva meghozni ezeket a döntéseket, az egy szép művelet. De nagyon sok esetben amikorra egyébként odaérne mondjuk egy megállítás miatt a lyuk, tehát amikor tényleg lehetne rescue-t beküldeni bármit, addigra nagyon sok esetben megoldódik. Tehát a nézők azért tudják a dolgokat, aztán rángatják ki az autót az árokból, és lehet rájuk számítani. Igen. Na hát nem is tudom, hogy engedjelek ilyenkor az utadra a Rally Hungary, hogy minél kevesebb ilyen szituáció, de ami akad, annak meg minél gyorsabb megoldását, meg segítőkész nézőket is kívánok, és minden egyebet, ami ehhez kell, meg hogy még sokáig tud űzni ezt a hivatást, mert a nézők meg a versenyzők is hálásak lehetnek, noha olykor nem is tudják meg, hogy kinek kell hálásnak lenni, de reméljük, hogy ezt is azért előbb-utóbb így tisztába kerül a fejekbe. Sok esetben tisztában van. Én azt gondolom, hogy a versenyzők leginkább a sportbíróknak, pályabiztosítóknak tudják kifejezni a hálájukat, és nagyon sok esetben ki is fejezik. Tehát ezt azért így sportbíró kollégákkal beszélgetve meg is szoktuk beszélni, hogy azért nagyon sok olyan versenyző páros van, akik az utolsó időn az állomásban utolsó átradásnál elköszönnek, megköszönik a munkájukat, menetlevélre ráírják, hogy köszönjük a munkátokat. Tehát azért hál' Istennek én azt gondolom, hogy ez szépen lassan alakul ez a folyamat. Egy nagyon-nagyon nagy csapat dolgozik azon, hogy jól érezze magát itt az a remélem 100-120 versenyzőpáros, aki ide fog érkezni erre a versenyre, a nemzetközi és a magyar mezőnybe összesen. Itt azt gondolom, hogy a versenyzői oldalról is kell egy nagyfokú alázat, hogy igenis ezt figyelembe kell venni, mielőtt tollat ragad az ember, vagy billentyűzetet, hogy értem én, hogy ő most csalódott, de egyébként több száz ember munkáját kritizálja adott esetben az ő rosszul sült szituációja miatt. Egyre kevesebb ilyen van, hál' Istennek. Aki meg nagyon firkál, az meg rámész az adatlapjára, azt látod, hogy versenyautót max képen látott, úgyhogy annak a véleményét pedig helyén kell kezelni. Na hát köszönjük, hogy itt voltál, és sikeres Rally Hungaryt, és bajnoki futamokat, meccsek rallit és minden egyebet, és hajrá előre. Köszi. Köszönöm. Ez volt a Motorsportmánia podcastja. Adásainkat visszahallgathatják YouTube-on, Spotify-on és a motorsportmania.shop oldalon.